Mielőtt még belecsapnék a lecsóba, annyit elmondok, hogy a mai adáshoz a talpalávalót Borodjén szolgáltatja. Nem csak azért, mert Jóska adásairól eszembe jutottak az orosz zeneszerző, még inkább talán azért, mert Borodjén amellett, hogy kiváló zeneszerző volt, orvos is volt, és úgy gondoltam, hogy a mai adáshoz nagyon passzol egy orvos zeneszerző. Akkor most elmesélem nektek, hogy hogy van ez itt mi nálunk. Írországban kizárólag az Európai Unió által jóváhagyott vakcinákkal oltanak, tehát négyféle vakcina van. Az AstraZeneca, a Pfizer, a Moderna és a Janssen. És ezt szigorúan meghatározott sorrendben adják, nincsen benne semmiféle kilengés, meg jelentkezés, meg időnként aki kapja marja akció, hanem szépen sorban egy előre meghatározott rendszerint adják.
az első csoport, akinek vakcinát adtak, azok a 65 évnél idősebb idős otthonban élők voltak. Nyilván ugye ez azért volt, mert még az első-második hullámban az idős otthonokban volt a legnagyobb az elhullás. Szűk közösségben élnek, idős veszélyeztetett embere, tehát ők voltak a legelső csoport, akik beoltotta. A második csoport pedig az egészségügyi személyzet, leginkább azok, akik koronavírusos betegeket kezeltek, hát elég nyilvánvaló okokból. A harmadik csoport a 70 évnél idősebbek, és ezt úgy oldották meg, hogy a korcsoporton belül is szépen sorban hívták be oltásra az embereket. Először nyilván a 85 év fölöttieket, aztán a 80-84 éves korosztályt, 75-79 és aztán a 70-74 éves korosztályt oltotta, és hát ezzel a korosztállyal nagyjából május végére végeztek. Következő csoportba tartoztak a 16 és 70 év közötti nagyon magas rizikófaktorú paciense, ahol a nagyon magas rizikófaktor az egy jól meghatározott és publikált betegségkör volt, nagyjából a ráktól az egészen extrém elhízottságig terjed, cukorbetegekre, meg ilyesmikre. És hát ezután következett a következő csoport, a 65 és 69 közöttie, akik magas rizikófaktornak számította. Az előző a nagyon magas rizikófaktor volt, ez már a magas rizikófaktor, tehát egyel kevésbé veszélyeztetette, erre is mondom egy jól meghatározott a betegségkör van kiírva, egész pontosan tudható, hogy ki az, aki beleesik ebbe a csoportba, és ki az, aki nem. Következő kategóriában a 65 évnél fiatalabb, magas rizikófaktorú betegek voltak. Itt is persze korosztályonként hívták be oltásra a betegeket, és ezzel lassan elérkezünk ahhoz az időszakhoz, amikor már a nem nagyon öreg, és különösebb betegségek nélkül élők is sorra kerültek. Ezen belül az első ilyen csoport az a 45 és 70 közötti korosztály, ahol megint csak évjáratonként lefelé kerültek sorra, illetve ez konkrétabban úgy történt, hogy ilyen 10 éves
kohortokat alakított, tehát először a 60 és 69 közötti korosztály jött, de amikor egy-egy ilyen korosztálynak megnyitották a jelentkezést, azon belül azt kérték, hogy évenként lefele mindig a egy-egy napot kijelöltek, hogy egyik nap a 69 évesek, másnap a 68 évesek, aztán a 67 évesek, és így tovább jelentkezhetne, hogy ne terheljék túl a regisztrációs rendszert. Így jutottunk el a 2 évvel ezelőtti szombat éjszakáig, tehát nem most, legutóbbi hétvége, nem az előtt egye, amikor eljött az a pillanat, amikor a mi korosztályunk is jelentkezhetett. Hát persze, úgyis éjszakai típus vagyok, úgyhogy simán fönnmaradtunk éjfélig, és éjfél után lendületesen beregisztráltunk az oltásra. Ez a regisztráció az egy nagyon kis rendezett honlapon történt, ahol hát először kért egy hát nyilván a tajszámot, és kért egy e-mail címet, amely e-mail címre jött egy megerősítő e-mail, tehát amelyikben volt egy link, ezzel tudtam hitelesíteni, hogy ez az e-mail valóban az én e-mail címem. Tehát erre a linkre rákattintva lehetett folytatni a regisztrációt. Majd megkérdezte a telefonszámomat, ahova jött egy SMS, benne egy kóddal. Ezt is be kellett írni, hogy ezzel bebiztosítsuk, hogy nem tévesztettem el, valóban jó telefonszámot adtam meg. Ezen kívül még pár személyi azonosító adatot kért, és visszaigazolta, hogy jó van, ezzel a regisztrációmat elfogadták, és a rendszer kijelezte, hogy hát pár napon belül, de legkésőbb 3 héten belül fog kapni egy SMS-t a részletekkel, hogy mikor és hol kaphatom meg az oltásomat. Ekkor még olyan nagyon pontosan nem tudhattam, hogy milyen oltást fognak nekünk adni. Azt lehetett tudni, hogy az 50 alattiak azok itt nem kapnak AstraZeneca-t, mert úgy tekintették, hogy 50 alatt viszonylag magasabb kockázata van, hogy az AstraZeneca mellékhatásai, ez a vérrögképződés fellépnek, de hogy a mikorosztályunk pont mit kap, azt nem lehetett előre tudni, egészen addig, amíg aztán hát, ha jól emlékszem, pénteken a feleségem, és vasárnap én is meg nem kaptuk az SMS-ünket, ami egy meglehetősen hosszú, én még talán ilyen hosszú SMS-t életemben nem láttam,
a telefonomon egy teljes oldalt elfoglal ez az SMS, meg is próbálom így röptében elmondani, hogy mi van benne. Hát a most így jobban megnézem, nem egy oldal, hanem ez két oldalnyi szöveg a telefonomban. Tehát ez azt mondja, hogy a COVID-19 vakcin első adagját én kedden, május 18-án 18 óra 20 perckor kaphatom meg, mégpedig a City West oltóközpontban, itt van ennek a pontos címe, irányító száma mindene, amit pedig kapni fogok, az Pfizer vakcina. Itt van egy link benne, ahol elolvashatom a vakcina használat útmutatóját. Tudjátok, ez a kis cédula, amelyik minden gyógyszerhez ugye oda van csomagolva a dobozba. Tehát ezt itt belinkelték. Hozzam magammal a telefonomat ezzel az üzenettel, egy fényképes igazolványt, legyen nálam maszk. Ha nincs fényképes igazolványom, akkor nem juthatok be az oltási központba. Ez azért fontos itt hozzátenni, mert itt az emberek normálisan nem hordanak magukkal semmiféle igazolványt. A legtöbb embernek hát a jogosítványa van, mint fényképes igazolvány, meg aki jár külföldre, annak útlevele, de itt vígan élnek emberek, főleg ugye aki nem vezet, mert nem jár külföldre, akinek nincsen amúgy személyigazolványa, ezeknek létezik külön egy életkort igazoló igazolvány, de hát még előfordulhat szerintem, hogy van olyan ember, akinek nincs fotó ID-ja. Ezen kívül oda van írva, hogy legyek pontos, de ne érkezzek több mint 5 perccel a kijelölt időpont előtt. És van itt egy másik link benne, amiről azt mondja, hogy ezen a linken további információkat adok arról, hogy mit kell tudni arról, hogy hogyan legcélszerűbb egy ilyen oltóközpontba elmenni. Nyilván nem az, hogy hányas villamosra, hanem hogy mit kell tudni az oltási központ látogatásról. És akkor van itt még az SMS végén egy ilyen, hogyha valamiért ez az időpont nem felel meg nekem, akkor simán válaszoljam az SMS-re azt, hogy újat kérek, new, és akkor a gép kijelöl nekem automatikusan egy új időpontot, és ha bármilyen kérdésem van ezzel az időponttal, vagy a az oltással kapcsolatban, akkor itt van, hogy milyen telefonszámon tudom elérni a helpline-t, mi is az, nem tudom, az információs irodát, mondjuk így. Amúgy az nagy megnyugvás volt, hogy Pfizert kapunk, mert hogy az AstraZeneca-tól erősen tartottam. Nem is azért, mert hogy nekem, mert hogy félnék az 1 millióból egyszer előforduló véralvadásos mellékhatásoktól, hanem azért, mert itt az AstraZeneca-t nagyon nagy időközzel oltja. A 60 év fölöttieknek 12 hétre, de a 60 alattiaknak 16 hetes
szakaszt hagynak a két oltás között. Most igaz, hogy itt országon belül úgy tekintik, hogy egy hónappal az első oltás után az AstraZeneca-val már lehet bármit csinálni, amit amúgy az oltottak csinálhatna, de hát ez csak országon belül érvényes, én pedig utazni akarok, tehát ha nekem most 16 hétig nem volna meg a második AstraZeneca oltásom, és mondjuk nem tudok Angliába menni addig, amíg azt meg nem kapom, vagy nem tudok Magyarországra menni, amíg a második oltást meg nem kapom, az nagyon-nagyon rosszul érintett volna. Úgyhogy nagy öröm, hogy végül is Pfizert kaptunk, mert a Pfizert azt 28 nap után ismétlik. Ez az oltási központ amúgy mit tőlünk cefet messze van, főleg ha figyelembe vesszük, hogy amit talán korábban meséltem Dublinról, hogy Dublin tömegközlekedése az 100%-osan sugaras szerkezetű, ami azt jelenti, hogy lényegében bárhova, így ebbe az oltási központba is el lehet jutni egy átszállással, csak ez az átszállás ez mindig a város közepén az okon ellen történik, tehát konkrétan innen mit tőlünk, be kell bumlizni a belváros közepébe, és onnan megint kibumlizni a velünk nagyjából egy irányba, csak hát tőlünk légvonalban egy olyan jó 15 kilométerre esik ez a hely. Ez nagyjából olyan, mintha ha Pesten azt mondanám, hogy Rákosszent Mihályhoz képest a pesti oldalon csak két oltási központ van, az egyik a mondjuk az Árpád híd pesti hídfőnél, a másik az viszont nem tudom, Soroksáron vagy Pesterzsébeten. És nekünk Szentmihályiaknak a pesterzsébeti oltóközpontot dobta a gép, hogy oda jussunk el, de úgy, hogy nincsenek ilyen keresztirányú buszok, hanem be kell buszozni nem tudom én, az Astoriáig, és ott lehet felszállni egy kifelé induló másik buszra, vagy villamossal is be lehet menni, és egy másik villamosra. Innen tőlünk egy olyan 40 perc alatt ér be a villamos a belvárosi, és onnan 50 percig megy kifelé Pesterzsébetre a másik villamos, ami pont ez az oltóközponthoz visz egyébként. Szóval egyébként a budai oldalon, tehát a város másik oldalán ott azt hiszem van talán 3 vagy 4 oltóközpont is, de valamiért itt ezen az oldalon, ahol mi lakunk, itt csak 2 oltóközpontot jelöltek ki. Szóval a tömegközlekedés egy cefet messze van, úgyhogy végül is autót béreltem a napra, van ilyen akár órára is bérelhető autó, és nem kell hozzá bemenni ilyen autóbérlő irodában. Kicsit olyan, mintha a Bubi bicikli lenne. Szerte a városban vannak ilyen pontok, ahol ezek az autók parkolnak, nagyjából fix helyen van egy alkalmazás, ahol le lehet foglalni, és akkor amikor oda megyek hozzá, akkor telefonon gomnyomással nyílik ki a kocsi ajtaja, ott van benne a sluszkulcs, lehet menni, sőt a bérleti díjban abban a tankolás meg minden benne van, tehát az autóhoz adnak egy benzinkártyát, ha fogytán van a benzin, akkor azzal lehet tankolni, és egy ilyen autót béreltem ki. De hát a szabadságot azért nem akartam kivenni, úgyhogy hát annyira szerencsénk volt, hogy egy napra esett a kettőnk oltása, de annyira nem, hogy viszonylag közel időpont is lett volna. Az asszony, hogy
déltájban egy óra körül oltódott, én meg ugye este 6 után. Elvinni nem is tudtam, mert hát dolog volt, mert nem tudtam elvinni, úgyhogy ő neki bizony benne volt egy jó 2 órájában, amíg eljutott az oltópontra, de érte tudtam menni, mert egy olyan jó fél óra volt, amíg az oltáson túljutott, ezt lehetett nagyjából előre tudni, hogy mikor végez, és akkorra érte tudtam menni már kocsival, úgyhogy visszafelé egy röpke 20 perc alatt itthon volt, mert Soroksárról Rákosszentmihályig kocsival nem sokkal több az út. Az ő tapasztalatai amúgy nagyon kedvezőek voltak, oda ment és sorbálás nélkül pak-pak jutott keresztül az összes akadályon, és lényegében az odaérkezéstől számított, nem tudom, 10 percen belül már benne volt a vakcina, utána még egy olyan negyed órát kellett üldögélnie, és ezzel ő végzett is, úgyhogy hát igazából abban a percben, ahogy odaértem, ő már végzett az oltásával, és kim volt. Nekem nem volt ennyire szerencsém. Hát az egyik része na mindig hallgassunk még egy kis zenét, aztán majd utána folytatom az enyémmel. Szóval az új volt, hogy ugye innen egy olyan jó 20 perc, 25 perc kocsival ez az oltópont, de hát az előtte levő tárgyalásom egy pöttyet elhúzódott, úgyhogy hát ki volt számva nagyjából 25 perccel a kitűzött időpont előtt tudtam csak elindulni, ami ugye eleve kínos volt, mert oda volt írva, hogy 5 perccel előbb érjek oda, és semmiképp se késsek. Hát mentem, mint a töketlen, egészen addig, amíg az autópályán dugóban nem futottam, akkor gyorsan letértem, akkor ott is dugó volt. Hát akárhogy is igyekeztem, nagyjából 10 perccel a kitűzött időpont előtt érkeztem oda, 10 perccel a kitűzött időpont után érkeztem oda, és parkoltam le az autót. Ott egyébként egy hatalmas parkoló van, amelyik tele is volt autókkal, tehát ez egy ilyen nagy szálloda, konferenciaterem, nem tudom micsoda központ, ahol kialakították az oltópontot. Úgyhogy lóhalálában igyekeztem a kocsitól az oltópont felé, egész addig még meg nem látott engem az első ilyen sárga zakós ilyen virittó mellényes jószágigazgató,
És intett nekem, hogy csak nyugi, nem kell rohangálni, és mondtam, hogy kicsit el vagyok késve, mondta, hogy nem vagy te elkésve, csak lazán. Az írek azok ilyen laza népe, hogy onnantól batyogtam szépen, mutatta, hogy merre kell menni, batyogtam szépen, és hát valóban nem kellett nagyon sietni, mert pont mikor odaértem, addigra már kilógott az épületből a sor, és hát nagyjából harmadik voltam, aki már az épületen kívül állt sorba, de viszonylag hamar mögöttem is növekedett a sor. Persze nem az úr szabad ege alatt álltogáltunk, mert errefelé az kockázatos lenne, bármikor durván esett az eső. Úgyhogy ott egy ilyen nagy bazi katonai sátor volt, de mit tudom én, ilyen 20 méter hosszú, vagy 30 méter hosszú katonai sátor volt fölállítva, és abban volt kialakítva, hogy még a bakacs karingózni is tudott a sor. És akkor ott a sátor alatt állították a népeket szépen sorba, egymástól 2 méterre tartva tisztességesen a távolságot, mindenki maszk, ahogy kell. Itt a sátornál egyébként Ádi Gáti másik ilyen virító mellényes ember, aki azzal kezdte, hogy megnézte az SMS-t a telefonomon, és megkérdezte, hogy van-e nálam fényképes igazolvány, mert ugye ezek nélkül kár az időmet ott vesztegetni, úgyse jutok be. De mivel mind a kettő volt nálam, állhattam a sorba, és nem olyan soká be is engedtek, hogy jó, akkor mi az első ötbe mehet az épületbe, ahol az épületben az első pont az volt, hogy megint megkérdezték, hogy van-e nálam SMS meg fényképes igazolvány. Volt ilyen készfertőtlenítő, ahol mindenki nyomhatott magának a zseléből egy adagot, és ebbe állhattunk egy újabb sorba. Ez nagyjából úgy volt kialakítva, mint a reptereken, ezekkel a kordonokkal cikcakozva a biztonsági átvilágítás előtt. Itt is ugyanúgy állt a sord, de szépen itt is egymástól 2 méteres távolságot tartottak az emberek minden irányba, és meglehetős gyorsan haladt a sor, csak rohadt hosszú volt, de gyorsan haladt, mert hogy a sor túlsó végén ott körülbelül, hát nem is tudom, olyan 15 ilyen külön-külön egyszemélyes kialakított ilyen pénztárfülkeszerű bodegában ült egy-egy ember, és mindig, aki a sor elejére jutott, azt oda szólították valamelyikhez, ebből a 15 bódéból valamelyikhez, ahol is megnézte a személyigazolványomat, kikérdezte a személyadataimat, amiket ugye már megadtam, ezen kívül megkérdezte, hogy voltam-e már rosszul oltástól, voltam-e oltva mostanában, voltam-e beteg mostanában, voltam-e covidos mostanában, stb. Az összes vérzékenységi problémát, mindenre rákérdezett, amire ilyenkor rá kell, és mert mindenre sikeresen megválaszoltam, még azt is tudtam, hogy mi Sri Lanka fővárosa, meg hogy mi a kedvenc színem, átjutottam a hídon, és azt mondta, hogy oké, akkor ezen regisztrálva vagyok az oltásomra is, kezemben nyomott 3 darab papírost, és mondta, hogy mehetek tovább, ott van egy másik sor, abba álljak. Ha már úgyis sorba kellett állni, megnéztem, hogy oké, mi ez a 3 papíros, amit adtak neki. A 3 papíros pedig rendre a következő. Az első ezek közül egy színes nyomású 12 számozott oldallal rendelkező kis füzetke,
Az elején szép képpel, amin egy maszkos néni old be éppen egy másik nénit, és az a címe, hogy COVID-19 vakcina, fontos információk a Pfizer-BioNTech vakcináról. És ezután 12 oldalon van elmagyarázva, hogy mi az a COVID-19, kik a leginkább veszélyeztetette, mi a COVID-19 vakcina, kit kell beoltani, miért fontos az oltás, ha már volt COVID-19-em, akkor kapjak-e oltást, most van COVID-19-em, kell-e kapjak oltást, ki fog beoltani. Most a fejezeteket olvasom csak belőle nyilván, tehát ehhez mindhez van hosszas szöveg. Lehet a COVID-19 vakcinától COVID-ot kapni, megkaphatom-e a COVID-19-et, ha lázam van, biztonságos-e terheseknek és szoptatós anyáknak, milyen vakcinát fogok kapni, biztonságos-e ez a vakcina, hogy adják be ezt az oltást, hány dózist kell kapni egy embernek, mik a lehetséges mellékhatások, mi van, ha lázad van az oltás után, kik azok, akiknek nem szabad COVID vakcinát kapniuk, mennyi ideig tart, amíg a vakcina hatni kezd, mindenkinél hatásos a vakcina, ha az oltást megkapom, ez azt jelenti-e, hogy ezután már nem terjesztem a COVID-ot másoknak, mennyi ideig tart az immunitás, hol találok további információkat, hogyan kell jeleznem, ha mellékhatásokat tapasztalok, és hogy mi történik a személyes adataimmal, amiket megadtam. De mondom, ez 12 oldalon egy színes, szagos, fényes papíros füzetke, ez az első, amit kaptam. A második az ennek lényegében egy A3-as méretű kivonata, ahol hát simán egy A3-as papír két oldalán egészen röviden kivonatolják azt, hogy mi az a legfontosabb, amit ebből tudni kell, hogy mi várható a következő napban, milyen mellékhatásokra kell számítani, és mit kell csinálni, hogyha ezeket a mellékhatásokat észlelem. És persze ezen is rajta van, hogy hol találok további információkat. A harmadik papíros, amit kaptam, az pedig a Pfizer vakcinának az a gyógyszerismertetője. Ez megint csak ugyanaz a kis papíros, amit a normális körülmények között az ember a gyógyszeres dobozban talál meg, pontosan ugyanazokkal. Ez ennek egyébként elég pontosan szabályozott, hogy mi kell legyen a tartalma. Ha megnézel 3-4 ilyen különböző gyógyszertájékoztatót, mindegyiknek ugyanaz a struktúrája, ugyanazokat a fejezeteket találod benne, ugyanazokat a dolgokat tárgyalja. Ez egyébként egy A3-as papír kettéhajtva, tehát ez egy ilyen négy A4-es oldalnyi szöveget tartalmaz, és ez, ahogy szokásos, nagyjából ember számára érhető módon ugyancsak leírja azt, hogy mit kell tudni a Pfizer vakcinára, mire való, mik a mellékhatásai, hogy adják be, mint adják be, mindent, amit a Pfizerről tudni kell. Úgyhogy még ezt az ember elolvasta, addigra sorra is került a következő sorban.
Ez a következő sor, ez már magához az oltáshoz állt, illetve hát ez úgy nézett ki, hogy a, hogy mondom, ez egy sportcsarnok volt, ahol magát az oltást adták, a küzdőtéren volt berendezve ez a teljes oltóhely, onnantól kezdve, hogy a sorbaállása az elején ezekhez a regisztrációs fülkékhez egészen odáig, ahol magát az oltást adta. Magát az oltást azt ilyen négy sávban elhelyezett fülkékben adták, ahol a négy sáv két oldalán volt 10-10 ilyen kis kalicka. Tehát összesen, ha jól számoltam, akkor kb. 40 oltópont volt ezen az egy központban. Tehát először a sorvállás végén engem csak oda küldtek, hogy menjek oda a második ilyen sávhoz, ahol már csak ugye ketten álltak előttem, mert csak annyit engedtek előre, hogy ott ne alakuljon ki, ott se hosszabb sor, és ahogy az ember előre ért, ott a amelyik fülkéből kiment egy oltott kuncsaft, onnan kiintegetett a nővérke, hogy akkor ide lehet jönni, és akkor oda lehetett menni abba a fülkébe, hogy megkapja magát az oltást. Fülkében két jó asszony volt, ahol megint azonosítottak, hogy én még mindig ugyanaz vagyok, aki az elején regisztráltam. Újra megkérdezték, hogy voltam-e beteg, voltam-e oltva, voltam-e rosszul oltástól, vérzékeny vagyok, és ehhez hasonló figurákat, és minden, megint mindenre jól tudtam a választ, hát akkor megszúrtak. És a szuri után már mehettem is tovább a várakoztatóba, ami a küzdőtér másik fele volt berendezve. Itt is ilyen elválasztott kis fülkékre volt beosztva a terület, ahol egy-egy fülkében három szék volt, ilyen háromszögben elhelyezve egymástól, hát legalább másfél méternyire, és ott kellett egy negyed órát várnom. Meg közben végig egyébként ilyen személyzet irányítgatott, tehát soha egy pillanatig nem volt az, hogy az ember ne tudta volna, hogy merre kelljen menni, vagy hogy mit csináljon. Itt a várakoztatóban is volt két ember, aki följegyezte, mikor beértem, név szerint, hogy mikor értem oda, és ha én nekem nem lett volna magamtól annyi eszem, hogy nézzem az órát, hogy mikor jár le, akkor ők szóltak volna, hogy jó van, most már akkor elég volt belőlem. Ott egy jó asszony nem volt olyan nagyon topon, ő kapott egy üveg vizet is tőlük, hogy egy kicsit összeszedje magát. Én meg amikor végeztem és indultam kifele, akkor még a kezembe nyomtak, vehettem magamnak egy takaros kitűző jelvényt, amelyikre az van írva, hogy megkaptam a COVID-19 oltásomat. Azt az apróságot még kifelejtettem, hogy amikor
magát az oltást megkaptam, meg ugyanott a két néni kitöltött a számomra egy ilyen, hát kb. A 6x9-es méretű kis papírost, amire föl van írva a nevem, dátum, időpont, az, hogy Pfizer vakcinát kaptam, mellé ragasztva ilyen kis matricán, ami a jár magához az oltáshoz, mert ugye a magához a fiolához a gyár csomagolja hozzá ezeket a kis matricákat. Tehát van egy ilyen kis matrica hozzá, amelyiken rajta van az azonosító szám, hogy én konkrétan melyik adagból kaptam, hogyha utólag kiderülné valamelyik adagban mérges rovarítószer volt, akkor tudják azonosítani. Tehát rajta van az, hogy én mikor, kitől kaptam meg ezt az oltást, és alul meg ki van már a helye írva, hogy hol tudják ugyanerre a papírra rávezetni nekem azt, amikor a második oltást megkapom, meg ráragasztani annak is az azonosítóját, hogy melyik adagból származott. Úgyhogy ez az én oltási igazolásom, aminek megvan még az a nagy előny is, hogy angolul van, tehát jó eséllyel ezt egész Európában így, ahogy van, el fogják fogadni, mint oltási igazolás abban a pillanatban, hogy rákerül a második oltásom dátuma is, meg az a kis ragasztós matrica. Mivel nekem nem volt nagy szerencsém, tehát hogy így föltorlódott előttem a sor, ez az egész herce-hurca, ez hát majdnem másfél óra volt, onnantól kezdve, hogy leparkoltam a kocsit odáig, hogy visszaérkeztem a kocsihoz, de mindeközben hát azon kívül, aki konkrétan megszúrt, csak a regisztrációs néni került közelebb, mint 2 méter, de ő meg plexifallal el volt választva, tehát plexifal nélkül csak az, aki konkrétan szúrt, az jött hozzám 2 méternél közelebb. Az épületben mindenkin maszk volt, és senkinek nem láttam az orrát kilógni belőle. Szóval az egésznek nagyon jó szervezett és biztonságos érzete volt. Most következne az, hogy elmondom, hogy hol tart Írország az oltásában. Hát a terv az, hogy június közepéig túl akarjanak jutni a lakosság 80%-en, a lakosság 80%-a megkapja az első oltását, de nem tudom megmondani, hogy hol tartunk, mégpedig azért nem tudom megmondani, mert kb. Egy hete az ír egészségügyi rendszert egy zsaroló vírussal megtalálták, ami nagy szerencsére konkrétan az oltásokat nem befolyásolta. Azon kívül nagyjából mindent, tehát az egész egészségügy romokban hever, minden, amit számítógéppel intéznek, az áll, kivéve az egy oltási rendszert, de már az oltási adatgyűjtés nem működik, tehát Írországból jelenleg nem kapnak adatot ezek a nemzetközi adatgyűjtő szolgálatok, mert jelenleg is nagy erőkkel küzdenek azon, hogy valamilyen módon helyreállítsák a számítástechnikát. Legalábbis az állításuk szerint nem akarnak semmiképp fizetni a
kriminál bűnözők ne, de hát az el fog tartani darabig, amíg visszaállítják a rendszereket. Az nyilvánvaló, hogy az oltottság nem tartott még, mint Magyarországon, tekintve, hogy ide nem hoztak be kínai meg orosz vakcinát, de hát ezzel együtt is elég jó ütemben zajli, főleg azt is figyelembe veszem, hogy mivel ide nem hoztak be orosz meg kínai vakcinát, itt rendkívül magas az oltási hajlandóság. Azt mondják, hogy alig-alig vannak, akik nem akarják magukat beoltatni, és hát szép ütemesen haladnak a korosztályról korosztályra, most már valahol a 40-esek első oltásait osztják, és közben persze már azok, akik korábban oltottak, azok kapják szépen a második oltásukat. Ezt akartam már mesélni nektek, hogy miért nem voltam én kedden a cseten. Remélem, hogy igazoltnak tekintitek a távollétemet. Köszönöm, hogy velem voltatok ma este. Jó éjszakát kívánok. Gerlei rádiózott. Még egy nóta szerzemény hátra van, de arra már nem beszélek rá, hadd daluljon a néni.
Thank you.